úgy összeadják a Laciékat, hogy még egyszer el se lehet őket választani. Ja? Kedves Katalin, kedves László! Köszöntelek benneteket abból az alkalomból, hogy megjelentetek előttem, mint Péteri anyakönyvvezetője előtt, hogy 30 évvel ezelőtt tett fogadalmakat megújítsátok. Köszöntöm családotok minden tagját, rokonokat, barátokat, minden kedves vendégünket. Örömteli nap a mai, amikor házasságkötésetek 30. évfordulóját ünnepeljük. Ma visszajönnek az elfelejthetetlen pillanatok, amikor ugyanígy fogadtatok egymásnak hűséget. Zuglóban 1982. június 5-én kötöttetek házasságot. Akkor nem gondoltatok arra, hogy 30 év ilyen hamar elrepül.